Ma már önálló bűncselekményi tényállás az orvvadászat. 3 éves szabadságvesztést, kártérítés fizetést, illetve állatkínzás miatt további halmazati büntetést is lehet kapni. Már a vadásztársaságok és a rendőrség is ismeri az orvvadászattal gyanúsítható személyek nagy részét, a bizonyítás rendkívül nehéz. Ami egy gyönge pont, hogy a társadalom gyakorlatilag olybá veszi az orvvadászatot még mindig, hogy az egy bocsánatos bűn, hiszen az ott úgyis mindenki, meg hát ott van akkor, hát valamikor is az, hogy fogalmazzak, olyan virtus volt orvvadászni, valahol most is ez bent van. A nem hivatalos úton vásárolt vadhús akár fertőző is lehet, hiszen nem esik át hatósági állatorvosi vizsgálaton, hívja fel a figyelmet Nagy Kanizsa rendőrkapitánya. Emellett az illegálisan elejtett vadak anyagi értéke is jelentős, hiszen becslések szerint a legálisan elejtett vadmennyiség egyharmadának megfelelő vad az orvvadászok áldozata lesz. Az elmúlt évek tapasztalatai azt mutatják, hogy a vadásztársaságok és a rendőrség közötti együttműködés egyre jobb és egyre szervezettebb formát ölt, és ennek eredményeként lehet arra tekinteni, hogy hallgattak ránk abban a vadásztársaságok, hogy ott, ahol különösen elszaporodottak ezek a cselekmények, illetve ott, ahol az elkövetők megszokták közelíteni a vadászterületeket, bizony-bizony elhelyeznek a vadásztársaságok vadfigyelő kamerákat, amire őket a törvény egyébként feljogosítja, és ezekkel a kamerákkal rögzített felvételek alapján több sikeres felderítést is tudtunk végrehajtani. Az orvvadászok elleni harcban a technikai és jogi eszközök mellett a társadalmi felelősségvállalás sem hiányozhat.